napot kívánok, Molnár Sándor vagyok, felvidéki gazdálkodó, egy 350 hektáros kis gazdaság agronómus vagyok, és amit termelünk, az repce, gabonafélék, cirok, napraforgó, vetőmagkukorica és tavaszi borsót. Sajnos a változó klíma itt is meghozta a problémánkat, szélsőséges időjárások, stressz hatások a növénybe, napfény, UV-sugárzás, szóval. Hello Nature termék közül a repcében főleg a Scudót, ami ugye stressz ellen, főleg ősszel, stressz és gombabetegség ellen. Hello Nature termék közül ősszel a Scudót, tavasszal a Trainert használjuk. Őszi Scudónál ugye inkább a gombölőszerekkel az immunerősítése véget. A tavasszal a Trainert viszont ilyen stressz hatás megelőzés, fagykár, esetleg valami hirtelen időjárás változások előtt nagyon jó hatású készítmény, mikor Hello Nature termékeket minimum 10 éve, pontosan nem tudom, de 10-12 éve használom, és a Italpolina cégtől. Eredményeket, amit elértem ezekkel a terményekkel, átlagosan fogom mondani, 10% körüli termésnövekedést tudtunk elérni bármelyik növénybe. Hát akkor itt állunk a tavaszi borsóba, ami Coviron stimmel volt becsávázva, és még készülünk virágzás előtt, vagy virágzás kezdeténél egy Trainer készítményt használni. Trainert az 2 literes dózissal, a Coviron Stimm pedig 1 liter per tonnára lett rá applikálva. Szintén úgy, mint mármint az őszi buzába is ezt használjuk, a Coviron Stimmet, és sokkal gyorsabb a kelés, sokkal vitálisabb, sokkal fejlettebb a növény, amikor ezt applikáljuk. Óriásit, a gyökérzóna majdnem, hogy 1/3-ával nagyobb, mint amin nincs applikálva.